Nagy sztori. Jézus egyszer éppen Jerikóban járt, s nagy tömeg kísérte a városon át. Aki szerencsés volt, s idejében érkezett, az könnyűszerre Jézus közelébe lépett, vagy ha valaki jó magasra nőtt, hát messziről nézve csodálhatta őt. Senkinek se foglalták le előre a helyét, hisz akkoriban nem volt rendezvényszervezés. Aki ott volt, csak az láthatott valamit, mert a média nem közvetítette Jézus szavait. A tévében akkoriban nem volt még adás, azaz, hogy tévé se volt, mint tagadás. Élt itt Jerikóban egy kis termelő ember, ki a szegények bajára nem volt tekintettel. Szerette a pénzt és kapzsi volt vagyon, láda számát otthonában az összelopott vajon. Zákeusnak hívták, s mint már említettem, nem volt egy jégimeszelő, csak egy népszerűtlen apró ember, egy gyűlölt fővámszedő. Na, de mi is történt aznap Jerikóban? Figyelj ide, elmesélem neked néhány szóban. Hömpölygött a tömeg, mindenki Jézust akarta látni. Zákeus meg hiába próbált lábújhegyre állni, csak nem látott semmit, bármi is akarta. A kilátást néhány szekrényhátú embert akarta. Hősünk gondolta egyre, mert ő semmit sem látott, előre szaladt, a tömegen átvágott, s minthogy nem volt létre nála, fölcsipaszkodott egy vad félfára. Ott, a fa tetején összekuporodott, nem akart feltűnni, csak csendben szuszogott. Az állat közül türelmesen várta, a messziről is, de Jézust hátha látja. A tömeg közeledett. Zákeus remélte, minden rendben lesz majd, s nem veszik őt észre, de amikor Jézus a fügefához ért, váratlanul felemelte fejét. Zákeus nagyon nézett, szíve a torkába dobolt. Mit keresek én? Magában így morfondírozott. Majd most szépen rápidít a mester, kinevet a város, gúnyol minden ember. De Jézus csak szelíden Zákeusra nézett, és csak annyit mondott. Szállj le onnan, kérlek! Szeretnék ma veled együtt vacsorázni, és a vacsinkán a házadban megszállni. Zákeusnak rögtön leesett az álla. Jézus hozzám akar jönni vacsorára. Az ágak közül sietve rögtött, s a mester kérésére gyorsan iget mondott. A tömegben néhányan mérgelődni kezdtek, s egymás között túlva, fullva ekként beszélgettek. Zákeushoz megy el Jézus vacsorára, ráadásul a házában marad éjszakára. Hát nem tudja a mester, hogy Zákeus egy ízigvédő bűnös ember? De Zákeus nem figyelt valami szóbeszédre, hiszen az Isten fiát várta aznap vendégségbe. Nagy hatással volt rá Jézus barátsága, és még aznap este megnyílt féltve őrzött pénztárcája. És ezt mondta az Úrnak: Uram, vagyonom felét a szegényeknek adom, kapzsi ember voltam, hidd el, bánom nagyon. Sőt, 4-szeresét adom vissza mindannak a pénznek, amit másoktól kizsaboltam. Jézus így szólt: Örülök, hogy boldognak látlak, bizony ma lett üdvössége ennek a háznak, mert én azért jöttem, hogy megkeresselek és megtarthassam az elveszett